Szóval, Kolossébeliek, Pál apostol levele Kolossébelieknek, és annak is egészen pontosan a 3. fejezete következik, és azzal szeretném kezdeni a mai Isten tiszteletet, hogy felolvasom, amire biztattalak benneteket hétközben, és mindannyian többször átolvastátok, és engedtétek, hogy átjárjon benneteket. Így most egy kicsit ezt felfrissítjük. Így hangzik. És Filippi 3-nál nem tudom miért nyitottam ki, de majd megértem egyszer. Kolossé 3. Azért, ha feltámadtatok Krisztussal, az odafenn valókat keressétek, ahol a Krisztus van Isten jobbján ülve. Az odafenn valókkal törődjetek, ne a földiekkel. Mert meghaltatok, és a ti életetek Krisztussal együtt el van rejtve Istenben. Amikor Krisztus, a mi életünk megjelenik, akkor majd vele együtt ti is megjelentek dicsőségben. Öldököljétek meg azért földi tagjaitokat, a paráznasságot, tisztátalanságot, a bűnös szenvedélyt, gonosz kívánságot és telhetetlenséget, amely a bálványimádás. Ezek miatt jön el az Isten haragja. Ti is ezt műveltétek, amikor ezekben éltetek. Most azonban vessétek el magatoktól mindezt. A haragot, az indulatot, a gonoszságot, a káromkodást és a szátokból a mocskos beszédet. Ne hazudjatok egymás ellen, hiszen levetkőztétek az óembert a szokásaival együtt, és felöltöztétek az újat, aki teremtője, képmása szerinti ismeretre újult meg. Itt már nincs többé görög és zsidó, körülmetélés és körülmetéletlenség, barbár, szkíta, szolga és szabad, hanem minden és mindenekben Krisztus. Öltsetek magatokra azért, mint Isten választottai, szentek és szeretettek, könyörületes szívet, jóságosságot, alázatosságot, szelídséget, türelmet. Elszenvedve egymást, és kölcsönösen megbocsátva egymásnak. Ha valakinek valaki ellen panasza volna, amint Krisztus is megbocsátott nektek, ti is úgy tegyétek. Mindezek fölé pedig öltsétek fel a szeretetet, amely a tökéletesség köteléke. És a Krisztus békessége uralkodjék szívetekben, amelyre elhívattatok egy testben. És háládatosak legyetek, Krisztus beszéde lakozzék bennetek gazdagon. Minden bölcsességgel tanítsátok, és incsétek egymást zsoltárokkal, dicséretekkel, lelki énekekkel. Szívetekben hálaadással énekeljetek az Úrnak, és mindent, amit csak tesztek, szóval vagy tettel, mindent az Úr Jézus nevében tegyetek, általa hálát adva az Atya Istennek. Ti asszonyok, engedelmeskedjetek férjeteknek, ahogyan illik az Úrban. Ti férfiak, szeressétek feleségeteket, és ne legyetek irántuk keserű kedvűek. Ti, gyermekek, fogadjatok szót szüleiteknek mindenben, mert ez kedves az Úrnak. Ti, apák, ne keserítsétek el gyermekeiteket, nehogy elcsüggedjenek. Ti, szolgák, fogadjatok szót mindenben, test szerint való uraitoknak, nem színből szolgálva, mint akik embereknek akarnak tetszeni, hanem tiszta szívvel félve az Urat. Bármit tesztek, lélekből tegyétek, úgy, mint az Úrnak, ne pedig úgy, mint embereknek. Tudva, hogy az Úrtól veszitek az örökség jutalmát, mert ti az Úr Krisztusnak szolgáltok. Aki pedig igazságtalan, visszakapja, amit igazságtalanul tett, mert nincs részrehajlás. 3 részre fogjuk bontani a 3. fejezet tanulmányozását, és akár hiszitek, akár nem, az első része a legkönnyebb.
a levetkőzés része, amiket fel fogunk öltözni, és ami utána ott a szülők, apák, anyák, gyerekek része, sokkal nehezebb arról beszélni, mint itt erről a részről, hogy mik azok az óemberhez tartozó dolgok, amiket levetkőzünk. A második fejezetben, ha emlékeztek, beszélgettünk az árnyékról. Emlékeztek arra, hogy árnyék a Krisztusnak és Krisztus valósága. Pál apostol ezt a képet hozta be. És hogy nagyon sokszor, amikor elkezdünk vallásosan viselkedni, akkor valójában megelégszünk az árnyékkal. A végtelen örök Istennek az árnyéka nekem elegendő. Ezt mondjuk ilyenkor. Ha ezt az analógiát követjük, akkor nagyon is szánalmasnak érezzük magunkat egy idő után, ugye, hogy ott a végtelen lehetőség, de én itt elbújok a kis árnyékban. Keresztényként lekorlátozzuk a hitünket ilyenkor. És lekorlátozzuk olyanokra, hogy ne tedd ezt, ne tedd azt, vagy tedd azt, és csak azt tedd. És nagyon fontos erről beszélni, mert a mai ige szakaszban is van ilyen, hogy tudjuk úgy olvasni, hogy ezeket nem teszem, akkor vagyok jó keresztény. De nem erről beszél. Ez még mindig megkötözöttséget hoz. Egy picivel többről van itt szó. Azt szeretném, hogyha a mai igehirdetés végére elérnénk, hogy nem amit és mennyit teszünk, vagy nem teszünk az, ami számít, hanem az, hogy Krisztus valóságában és vele élünk. Önmagunkkal szembesülve és Krisztussal szembesülve élünk szabadon. A harmadik fejezetben használ erős szavakat, és kettőt már említettem, a levetkőzés, meg a felöltözés. Ezt vetkőzzétek le, vessétek le, azt öltözzétek fel. És használja azt a szót is, hogy öldöklés, ha emlékeztek ebbe az első 9 versben, amitről ma beszélni fogunk. És ezek fontosak. Tudjátok, miért fontosak ezek? Mert hatalmat adnak a kezünkbe. Azt mondja, hogy fel vagy szabadítva arra, hogy te bizonyos dolgokat levetkőz, bizonyos dolgokat felöltöz, és bizonyos dolgokat elvágj az életedben, megöldökölj az életedben. Ne ijedjünk meg ezektől a szavaktól. Sőt, azt szeretném a végére, hogy megéreznénk azt, hogy szabadsággal tudunk ezekkel élni. Készülésem során az egyik kommentárban meglepődtem, Platóntól a barlang hasonlatot hozta párhuzamba, és akár hiszitek, akár nem, nekem ez a középiskolában is kimaradt, meg az egyetemen is, nem tudom hogy. Úgyhogy rákérdeztem kedvenc Bálintunkra, mint történész szakosra, ő elmondta nekem, utána rákerestem mindenhol az interneten, javaslom nektek is, hogy nézzetek, vannak nagyon jó rövid videók magyarul is arról, hogy mi is ez a barlang hasonlat, de nagyon röviden elmondom nektek, jó? Van, aki tudja, hogy mi, vagy van, aki melyiket? Aki tudja, hogy mi, emelje fel a kezét. Néhányan tudjátok. Jó, akkor a többség nem tudja. A többséghez tartozom. Tartoztam, mert én most már tudom. De mindjárt ti is tudni fogjátok eme nagy titkot. Szóval keressetek majd rá, ilyen nagyon sok 10-15 perces animációk, meg videók vannak, és tök jól elmondják. Tömören, röviden a lényeg. És majd kicsit később még ne tedd ki, Zoli, látni fogtok egy fényképet is mögöttem. Egyenlőre azt szeretném, hogy elképzeljétek azokat a dolgokat, amiket mondok. Jó? Platón azt mondta, egyébként aki el akarja olvasni, az Állam című könyvének azt hiszem a 7. részében van benne ez a hasonlat, ha jól emlékszem. Azt mondja, hogy képzeljük el azt, hogy egy barlangban leláncolva élnek az emberek rabként. És semmit se látnak, csak a hátuk mögül érkező tábortűznek a fényének a játékát, meg azoknak az árnyi játékát, amit mintha valaki így kommunikálna feléjük, meg űzne feléjük. És így élnek, amióta az eszüket tudják, és számukra a valóság ez az árnyi játék, amit a falon látnak. Majd egyszer csak az egyik rabnak leszakad a lánca, és megindul kifelé. És elkezd rájönni, hogy itt ilyen eszközök vannak, amiket használtak az árnyjátékra. Meg itt ez a tűz, aminek a fényét látták. És ott, mintha lenne valami fény
arra, és elindul a fény felé, és sokkal erősebb vakító a fény, nem is tud oda nézni, nem ismer ránézni, de aztán csak kíváncsi rá, és csak lassan, hosszú-hosszú idő után hozzászoktatja a szemét a fényhez, kimegy, és meglátja a valóságot. Meglátja a napfényt, ami sokkal erősebb, mint a tűz, és annak az árnyéka, amit eddig látott. Meglátja a patakokat, meglátja a gyümölcsfákat. És meglátja azt, hogy egy teljesen más világ a valóság, mint az, amiben ő az egész életét leélte. Nagyon röviden, kimehet Zoli most már a fénykép, ez egy nagyon gyakori ábrázolása ennek az egésznek. De az egész életüket így élték le, leláncolva, és akkor visszamegy, és említ, hogy képzeljétek el, hogy nem ez a valóság, amiben itt vagytok, hanem gyertek ki velem, nézzétek meg a fényt, és hülyének nézik. Gyertek ki, és nézzétek meg a valódi ételeket és vizet, és hülyének nézik, és nem értik őt. Mind azt mondják, hogy hülye vagy, nincsenek mások, csak ezek az árnyak itt a falon. Hogyan jön ez ide? Pál ezzel a kommunikációs párhuzammal kommunikál ebben a 3. fejezetben. Azt mondja, hogy ha feltámadtatok Krisztussal, akkor az odafent valókkal törődjetek. Képzeljétek el, hogyha ez a csávó, aki volt kint és látta, utána azt mondja, hogy tudjátok, mit én is inkább ide kötözöm magam. Na ezt a szimbolikát csináljuk meg nagyon sokszor, amikor nem vetkőzzük le az óemberünket. Azt mondja, az odafenn valókat keressétek, ahol Krisztus van, Isten jobbján ülve. Ne menjetek vissza a barlang működésbe. Ez az, amit Pál apostol itt mond. Ne menjetek vissza a megkötözöttségbe és az árnyátékok követésébe. Az odafenn valókkal törődjetek, ne a földiekkel. Mert meghaltatok, és a ti életetek Krisztussal együtt el van rejtve Istenben. Mit mond? Hogy a mennyei dolog az legyen fontosabb, mint a földi. Nem azt jelenti, hogy a földi jelentéktelen. De hogy nekünk több időt kell töltenünk az odafenn valókkal, mint az idelent valókkal. És ez nagyon gyakran átfordul az életünkben. És nagyon könnyen átfordul. És kérlek, ne ostorozzátok magatokat, hiszen 8 órát dolgoztok a munkahelyen, 8 órát elméletileg vagytok, vagy magatok, vagy barátokkal, vagy családtagokkal, és elméletileg 8 órát alszatok. Persze ez nem így van, én ezt tudom, de hogy sokkal több időnk van, amikor nem hívőkkel találkozunk, és amikor nem hívő gondolatok meg mindenek jutnak ránk. De hogy a szívünk hova összpontosítson. Legyen Krisztus és a menny fontosabb számodra, a lelked számára, mint bármi ezen az Isten, mint bármi ezen a földön. Ha az Isten gyönyöreit hasonlítjuk a földön lévő valójában sokkal szegényebb dolgokhoz. Azt mondja Pál apostol, hogy az odafenn valókkal törődjünk. Az 5. versben egyenesen felszólít bennünket, hogy öldököljük meg. Na most óvaintenék mindenkit, ugye Pál apostol mond olyat is, hogyha bűnre visz a szemed, akkor vájd ki a szemedet, meg vágd le a karodat. Ne csináljatok ilyet, jó? Tehát a vasárnap délutáni program ne ezzel teljen, nem ezt jelenti az öldököljük meg. De mikről beszél Pál apostol? Milyen ügyekben kell nekünk valamilyen öldöklést végeznünk? Paráznaság, tisztátalanság, bűnös szenvedély, gonosz kívánság, telhetetlenség, ami bálványimádás. Ezek miatt jön el Isten haragja. Nagyon fontos, nem miattad, tehát nem rád haragszik, a bűnre haragszik Isten, amit elkövetünk ilyenkor. Régen ezt műveltük, azt mondja Pál apostol, ezt vetkőzzük le. Mit? Haragot, indulatot. Harag, indulat, gonoszság. Káromkodást és szátokból a mocskos beszédet. Ne hazudjatok egymás ellen, hiszen levetkőztétek az óembert szokásaival együtt. Na most, ha egy kicsit is őszinték vagyunk, akkor ebből a 2 listából azért találunk egy-egy dolgot, ami esetleg előfordul az életünkben néha, rendszeresen, gyakran. Ha egy vagy több ezek közül szíven talált, és
ilyenkor ez valójában megnyomorít és kalodába zár. Mert amíg ezzel foglalkozunk, addig nem az odafennvalókkal törődünk. Igen, Platón barlang hasonlata az, ami nekem is eszembe jut. És igen, ez olyan, mint a jó, néha tisztátalan gondolataim vannak, de ez hát mindenkinek ez van, hát ez normális. Vagy néha szoktam káromkodni, de hát ki nem. Ugye, és elkezdünk ilyeneket gyártani. Tudjátok, ez milyen állapot? Ez olyan, mint amikor beáll a nyakam, mert elaludtam, és nem megyek el vele masszőrhöz, vagy orvoshoz, vagy akármihez. Hát ez a normális mostantól, ugye? És akkor megkérdezitek, hogy Laci, mi van? Semmi, ez az új normális, ez az új divat, nem tudtátok? Ugye? Így viselkedünk ilyenkor. De mondok egy nagyon-nagyon megszégyenítő dolgot a saját életemből. Megmutatom, jó? Hoztam nektek egy szemléltető eszközt. Keri már röhög, tudja a sztorit. Gyerekkorom óta lúttalpas vagyok. Soha nem mentem el lúttal betétért. Elkezdett megnyomorodni az életem, elkezdett fájni a térdem, elkezdett fájni, kezdődő porckorongssérrel diagnosztizáltak szeptemberbe, és még mindig nem gyanakodtam a lúttalpra. Addig, amíg valaki nem mondta, hogy figyelj, nem kéne ezzel a lúttalppal valamit kezdeni. És elmentem, megrendeltem a lúttalpakat, kicsiny hittel. Kb. 1 hét volt, még megszoktam a lúttalpat. És kb. 1 héttel később már nem fáj. Se a kezdődő porckorongssérvem, se a térdem. Miért nem csináltam meg ezt 30 évvel ezelőtt? Miért nyomorítottam meg a testemet, ugye? Miért nyomorítjuk meg a lelkünket? Miért megyünk vissza a rabságba? Miért nem hisszük el Istennek, hogy de ő tudja a jobb utat? Hogy ott a kinti fényen egy picivel jobb. Szóval mi az, amit, szeretnék néhány kérdést itt most feltenni, mi az, amit te magadra húztál? Mi az, amit felöltöztél? Mi a te rabláncod? Mi a te visszatérő, rabságba húzó dolgod, ami rabigába hajt, ami meggörbít, ami fájdalmat okoz? Azzal, hogy felveszed, azzal fájdalommal fizetsz. Hozok egy nagyon slendrián történelmi párhuzamot. Ez olyan, mint jó, hogy nincs itt a történészünk egyik se az Ákos, se a Bálint. Utólag ne engedjétek, hogy meghallgassák. A királyok korában ugye adót kellett fizetni a királynak. Mindenért is. És annyit vett el, amennyit éppen, ma is van adó, igen, tudom, igen, nemzeti adóhivatalunk is van, és amint 1000 forinttal tartozunk, már jön az e-mail, hogy 1000 forint. Na de ezt a rendszert azért ne döntsük meg úgy, mint azokat a királyságokat, ahogy megdöntötték, de térjünk vissza, tehát, hogy királyságok, és jött és kiverte az adót a népből. Jó? És mivel fizettek a királyoknak? Ugye mindenükkel fizettek. És képzeljétek el azt, hogy amikor így felöltöztök valamilyen bűnt ezek közül, az olyan, mintha 10 fekvőtámasszal kellene fizetnetek érte. 10 fekvőtámasz megérte. Hát azért nem volt olyan rossz az a bűn. Lenyomom a 10 fekvőtámaszt, és azt mondja a király, hogy még 10 fekvőtámasz. Hát jó, még ez is menni fog. Azóta még egyszer elkövetted, még 10 fekvőtámasz, és még 10 fekvőtámasz, és még 10 fekvőtámasz, és meddig akarod törleszteni ennek a királynak az adósságot? Aki hatalmat vett rajtad már, mert állandóan ehhez nyúlsz, ehhez a királyhoz. Azt mondta, hogy figyelj, gyere, uralkodj rajtam. Nyomj engem el. Amikor engedsz a haragodnak, bármelyiknek ebből a listából gonoszság, káromkodás, paráznaság, stb. Tényleg bármelyik, amelyik ezek közül megérintette a szívedet, kétféle ára van. Az egyik az, hogy kárt okoz neked.
ezt is két részre lehet bontani, nem elmulasztottam azt a lehetőséget, hogy a menny dolgaival foglalkozzak. 2, magamat láncoltam le. Tehát magam ellen követtem el 2 dolgot. És a másik, hogy Isten arra a bűnre csak haraggal tud tekinteni. Téged szeret, az életét adta érted. De az a bűn, az a harag központjává válik. Meddig akarsz fizetni a királynak? Mikor fogod megunni? És mindannyiunk számára eljön az a pillanat. Nem tudom, hogy kinek milyen bűnei voltak, amikkel sokáig küzdött, aztán egyszer csak így átkattant valami, és meg tudott tőle szabadulni. Akkor a szabadság van akkor, amikor már nem kötöz meg az a dolog. És tényleg csak arra szeretnélek biztatni benneteket, hogy ha ezek megérintenek, akkor induljatok meg a szabadulás felé. Hoztam nektek egy idézetet Petőfi Sándorunktól, őneki is az Akasszátok fel a királyokat című verséből. Jó? Remélem inspiráló lesz. Nyilván ő valódi királyokról beszél, és eléggé osztrák-magyar fennhatóságúról annak idején, de szeretném, hogyha ezt azt hiszem 8 sort vagy 6 sort, ezt úgy hallgatnátok, hogy a saját életetekre, lelki életetekre való tekintettel. Kaszálhatod a fűt a világ végéig. Holnap kinő az, ha ma lenyesik. Tördelheted le a falombjait, időjártával újra kivirít. Tövestül kell kitépni azokat, akasszátok föl a királyokat. Vagy nem tanultad meg, ó világ, gyűlölni méltóképpen a királyt. És aztán folytatja tovább. És mindannyiunk számára ez egy napi harc. Tudom, én is küzdök vele. De hogy melyiket választom? Ahol az emberi bűnök, a gonosz indulatok rabsága uralkodik el az életemben, és az nyomorít meg engem. Vagy azt mondom, hogy hát lehet, hogy van ennél jobb. Lehet, hogy ennél az árnyékvilágnál, ennél az árnyjátéknál van több. És félelmetes. És rettenetes elhinni azt, hogy tényleg ebben éltem eddig, és most ez a jó. És fájdalmas is. Ha maradunk a lúttal betétnél, 15 percnél tovább nem tudtam a cipőmben tartani. És amikor először végigjártam benne a napot, akkora öröm volt. Menjünk ki a fényre, a szabad levegőre, és ne kívánkozzunk vissza a rabságba. Nehéz és fájdalmas út, de Isten ezen veled tud lenni. Azon nem tud veled lenni, amikor a hazugságok világába mész, amikor a gonoszságok, a különböző bűnök világába mész. Ezért fogalmaz Pál ilyen keményen, öljétek meg! Tedd meg, amit megtehetsz, legyél szabad, legyél teljes. És igen, ezt nevezzük felnövésnek. Beismerni, szembenézni azzal, hogy nekem ezzel vagy azzal a dologgal még van feladatom. Ez vagy az még elhatalmaskodik rajtam. Atyám, segíts! Fordulok feléd, a fény felé. Irgalmazz és segíts! Ehhez merni kell, ehhez megtenni kell. Beismerni, amikor elbukunk. És ennek a mai tanításnak ugye azt a címet adtam, hogy a levetkőzöttek. A keresztényeknek olyanoknak kellene lenniük. Az lenne a jó, hogyha őszinték tudnánk lenni önmagunkkal, meg egymással. És az egyháznak az egyik legnagyobb hibája, hogy nem ezt támogatja. Hanem azt, hogy rejtsük el, nem kell arról beszélni, hogy mi a gyengeségünk, hogy hol hibáztunk, ugyan már. Az a szégyen, ha őszinte vagy. Közben Krisztus azt mondja, hogy na akkor tudunk valamit kezdeni. Akkor tudunk valamit megjavítani, ha azt mondjuk, hogy atyám, nekem ez nem megy.
Nekem szükségem van rád. Beismerni, amikor elbukunk, segítséget kérni, imát kérni. Nem bírom egyedül ezt a terhet. Tudsz ebben segíteni? Kérlek, tedd meg. Őszintén, egyenesen járni. Vagy leláncolva árnyékok világában egyedül. Te melyiket választod? Hívlak, biztatlak. Ne öltözd fel a szennyes dolgokat magadra, amikor nehéz, amikor fázol. Nem tudom, csináltatok-e olyat, hogy a tiszta testetekre korábban levetkőzött büdös ruhát kellett felhúznotok, amiben beleizzadtatok. Nekem kellett ilyet. Akkor láncfűrészes melóim voltak ilyen 2 naposak, és akkor az előző napi ruhát reggel vissza kellett húzni. Fogtam az orromat, hogy ne hányjam el saját magamat. De ez a kép így bennem maradt. És azért örülök, mert most haszna van. Fel tudom használni nektek ezt példaként. Krisztus azt akarja, hogy ne azt vegyük fel, amitől egyszer már megszabadultunk, és nem kell fölvennünk többet valójában. És szeret, és nem akarja, hogy ezeknek a pótcselekvéseknek a rabságában éljünk. Nem akarja, hogy ilyen félmegoldások láncoljanak le bennünket, hanem azt akarja, hogy szabadon járjunk. Úgyhogy válaszd őt ezen a reggelen, válaszd a szabadság útját. Nehéz lesz ez is, de ez szabadságra vezet. Imádkozzunk. Atyám, gyermekeidként előtted biztos, hogy levetkőzöttek vagyunk. Te mindent tudsz, mindent látsz, előtted nincs titkunk. Minden érzelmünket, minden örömünket, félelmünket, bánatunkat, haragunkat, gonosz vágyunkat, kísértéssel való küzdelmünket, elbukásunkat, mindent tudsz. És én azért imádkozom, hogy mindannyian, akik itt vagyunk, és akik majd ezt később hallgatjuk, ezt örökre lelkünkbe véssük, hogy te mindent látsz, mindent tudsz, és szeretsz. És hívsz bennünket a szabadságra. És igen, megbocsátod, amikor visszamegyünk, és visszakötözzük magunkat. Bármelyik olyan dologgal, amire te nem tudsz máshogyan csak haraggal gondolni. És köszönöm, hogy így szeretsz bennünket, mert csak így merünk újra és újra megindulni a fény felé. És kérlek, hogy akárhányszor esünk el, jusson eszünkbe, hogy te ott vársz bennünket. Te azokat a láncokat már letörted, elvágtad. És vársz bennünket. Szeretettel, szerető öleléssel, megújuló erővel kísérsz bennünket azon az úton. Segíts ezt naponta gyakorolnunk. Hogy amikor rádöbbenünk, hogy már megint elbuktam, már megint elrontottam, Atyám, segíts kimenni a szabadságba, a tisztaságba, és a fényben járni. Dicsőség neked ezért, hogy így járhatunk. Amen.